Kitűnő kérdés. Miért mások ezek a termékek, mint a többi? Erre 3 dolgot tudok mondani. Nincs máshol ilyen, de még hasonló termék sem. A táplálékkiegészítőket kifejezetten terápiás jelleggel lehet alkalmazni, tehát jó eséllyel javulni fog az állapotod, és a harmadik, hogy ezek komplex megoldások. Ez utóbbi miatt hatékonyak igazán ezek a termékek. Hogyan kell ezt az egészet értelmezni? Ha ezt a videót nézed, akkor valószínűleg van valamilyen egészségügyi problémád neked, vagy esetleg egy szeretett személyednek, ismerősödnek. Érdemes egy kicsit belegondolni, hogy mennyire megkeseríti az emberek életét egy betegség. Csak egy egyszerű nátha is kihat az emberi kapcsolatainkra. Mogorvábbak vagyunk, türelmetlenebbek, a gyermekkel szemben is, és természetesen a párkapcsolatunkra is kihat ez az egész, rendesen megtépázza. Ha ezt a videót nézed, akkor valószínűleg náthánál azért komolyabb problémád van, tehát az eddig elhangzottak hatványozottan érvényesülnek a mindennapjaidban. Ilyen esetben azt is megfigyelheted, hogy az önbecsülésedet megtépázza a betegség. És ha ez a betegség sokáig tart, akkor milyen jövőt jósolsz magadnak? Nem túl jók a kilátások, igaz? Már csak egy kérdés maradt. Meddig akarod fenntartani ezt a kritikán aluli helyzetet? Meddig akarsz még beteg lenni? És ezzel meddig akarod rombolni a kapcsolataidat másokkal? Tehát a kérdés az, hogy mikortól akarsz végre egy jobb életminőséget. Ezek a termékek komplexek, ami pontosan abban segít, hogy minél gyorsabban javuljon az életminőséged. Terápiás jelleggel lehet alkalmazni mindegyiket, mert kivonatokkal dolgozik, tehát nem placebo hatása van, hanem tényleg javulhat tőle az egészséged. Máshol nem kaphatók meg, mert egyszerűen egyedülállóak az egész világot tekintve. Beltartalmi értéke, hasznos anyagtartalma 10-30%-kal magasabb, mint más termékeké. Ezek miatt egyedülállóak ezek a termékek.